azért a nőkkel is ugyanúgy ki van a faszom, mint a férfiakkal. Szóval a felnőtt generáció teljesen jól lép be, teljesen normálisabb, mint én, ahol nem volt divat a lágyult agy, de nem is nagyon volt. Ha láttam egy 18 éves jó csajt, akkor egyből az jutott az eszembe, hogy kell vele megismerkedni, hazarággatni, ideiglenesen vagy tartósan, az most teljesen mindegy. A lényeg az, hogy ez állt eszembe. Most van az, hogy megismerkedjék egy nővel, gyakorlatilag ahhoz már FBI segítség kellene egyáltalán lenyomozni, hogy biztonságos-e, nem-e esetleg rendőrbesúgó, nem-e esetleg fogyatékos fideszes, nem-e esetleg kurva volt, nem-e esetleg AIDS-fertőzött, mert ezek úgy mind kizárókok a saját egészségem, illetve érdekem biztonságában. A legtöbb nő gondolkodása. Én vagyok. Ki nem szarja le, hogy vagy. Nekem az számít. Az életemben azok válnak fontos emberré, akik vagy örömet okoznak nekem, vagy anyagilag támogatnak, vagy az üzleti életbe juttatnak előre, vagy művészetterén, gitárművészetterén. Az összes ember számomra teljesen közömbös. Hát a Fidesz is, Orbán is. Hogy mert mi vagyunk? Hát ki nem szarja le, lennétek inkább másik országba, basznak. Ne ott csináljátok akár. A Fidesz a fogyatékos 2 milliójára rendezte az országot, aztán, hogy a többi értelmiség 11 millióból legalább 4 millió, azzal mi van, azt leszarják. Hát én is leszarom, mi lesz a Fidesz-szel. Mennek majd kukázni, vagy mit tudom én oda a picsába. Annyi pénzt összeloptak, hogy azt vissza kéne valahogy szedni, azt utána hajtani őket a picsába. Szóval addig megbízható az új jelölt is, mindenki, Magyar Péter is, illetve Torocka is, amíg az ő vagyonuk ténylegesen a normális, becsületes munkával megszerezhető vagyon határán csúrolja, illetve örökséggel mindennel együtt. Addig valaki megbízható. Én úgy gondolom, hogy ha valami milliómos vagy mit tudom én próbálod a kormány közelébe, hát ez nem azért jött az embereknek jót tegyen. Egész életében az embereket fosztogatta, akármilyen süket dumáltad elő, az biztos nem az embereket akar. Nem azt mondom, hogy teljesen szegény kell, de teljesen szegény vagy gazdag, a lényeg, hogy olyan kell, aki becsületesen élt egész életében. És hát engem a társadalom minden oldaláról a Fidesz baromsága miatt, mióta van a Fidesz, azóta csak baj. A Fidesz a legfőbb ügyésze, mert van valami kapzsi fasz, aki teljesen jogtól, mindentől független, mert Orbán kinevezte a legfőbb ügyésznek, egyszerűen 2 lakásom, garázsom elhozták. Nem elég még az állatkertből, most bármilyen oldalon akarok egy barátnőt magamnak, már lassan FBI segítség kell, hogy lenyomozzam, hogy nem egy kurva volt, ugye Magyarország valamelyik bugyrába, mert miből tudna élni másból egy nő? Hát nem sok mindenből. És hát nagy valószínűséggel, csak egyszerűen nem kell hozzá kurva egy logika. Egy nő van, és van jól létben. A férfinál, amelyik jól létben van, az bűnözői volt, nagy részt. Aztán van a többi, a hozzám hasonló 10 millió. De a kurvára ki van a faszom a társadalomban. Amit csináltak belőle a Fidesz idejében. De Európából is.